Tehát sziasztok! Újra itt vagyok. Egy felvő videóba kifejtem, hogy mi is történt, de most arra nincs időnk. Most a fontos dolgokat fogunk megbeszélni. Tehát, mint láthattátok, az elejéből tegnap ráírtam LPS Fox stúdióra, akivel régen nagyon nagy barátnők voltunk, de szerintem már 3 éve nem beszéltünk. És az a csodás ötletünk támadt, hogy visszahozhatnánk az LPS videósokat, LPS nézőket ide YouTube-ra. Méghozzá úgy, hogy hozunk létre egy csapatot, egy 5 főből álló csapatot, aki LPS videókat fog gyártani, aminek nem más lett a neve, mint Eternal Legends. Ide ki fogom írni. A fontos információkat megtalálhatjátok LPS Fox Studio csatornáján. Ide bevágom nektek azért, nehogy még a végén ne találjátok meg őt. És ez annyit tesz ki, annyit jelent magyarul, hogy végtelen legendák. És szerintem ez egy csodás név, de inkább hívjuk angolul, mert magyarul nem hangzik annyira jól. Igazából ennyit akartam. Majd a következő videóban megbeszéljük a visszatérésemnek az okait, meg hogy lesznek-e videók, stb. De most koncentráljunk erre. Nyugodtan lehet jelentkezni, LPS Fox Studio-nál megtaláljátok az információkat, max 3-4 ember tud csatlakozni, ott lesznek a feltételek, és hát ennyi igazából. Remélem sokan fogtok jelentkezni, és ebből lehet majd valami, mert igazából nagyon örülnénk neki, mert figyeljétek, szerintem már 1-2 éve kihalt ez az LPS Tube, szóval mi megpróbáljuk visszahozni. Nem biztos sikerülni fog, de lehet sikerrel járunk. Nyugodtan menjetek föl LPS Foxnak a YouTube oldalára, és hát akkor hello everybody, goodbye, sziasztok! És még azt elfelejtettem mondani, hogy kellemes húsvéti ünnepeket kívánok mindenkinek, már ezt a videót húsvét napján forgatom, és hát na igen, sziasztok!